Köszöntelek benneteket, minden jelenlévő osztálytársat és házastársaikat, és természetesen nem utolsó sorban a tanárainkat. Átadnám a szót Katona Klárának, aki mondani fog egy kis beszédet. Köszönöm szépen. Hát jó napot kívánok, szervusztok! Katona Klári egyes vagyok. Szeretettel köszöntök mindenkit. Igazán örülök, hogy ennyien itt tudunk most lenni. Külön szeretném köszönteni tanárainkat, és köszönetet mondani, hogy elfogadták meghívásunkat, hogy ennyi év után is kíváncsiak ránk. Ők azok, akik visszavarázsolják emlékeinkbe azokat az időket, amelyeket az iskolában vagy évben töltöttünk. Szeretettel köszöntöm Kálmán tanárnénit, volt osztályfőnökünket, akihez igazán nagyon